Ez itt az őrült tarolás. Na csak figyeljetek! Hát ezek a katonák, ezek nagyon bénák. Ellenem szembe. Látjátok, hogy a kis fegyverem van? Milyen egy bírák. Na, hol lehetnek? Menjél, majd megtalálod. Na gyere! Hát... Hát csak beállítottam neki. Ez csak még ilyen bemelegítés. hogy a következő lesz az igazi menet. Ez még csak egy gyakorlás, amit láthatjátok. Na, ez nem sokáig tart. Na, most a barátom beállítja gyorsan. Addig megfogom. Hát mi van ezzel? Hát nem tudom. Nem lehet venni. Na, tudjátok követni? Elmondom Na nektek. gyere! A Counter Strike 1.6 játék. Milyen csúnya volt az utolsó. Hát Az anyja azért szűlte meg, hogy megdögöljön. Na, talán most a következő lesz egy kicsit jobb menet. Már nincs pénz, úgyhogy vége.